Sziasztok! Itt is lennék egy újabb Medieval 2 online csatával, és hát szintén magyarokkal játszom, ellenségem szintén a franciák, és hát akkor kezdjük is a sereg bemutatását. Van két csapat, királyi bandérium, egy hadvezéri testőr, egy ispotályos lovag, van egy templomos lovagom, plusz még egy hűbéresi lovag, két csapat magyar nemes lovas íjász, két csapat horvát baltás, plusz még van két alabárdos milicista. Egy, kettő, kettő? Azt hiszem két csapat nyergeletlen lovagrendi lovag. Van egy, kettő, három, négy, öt, hat csapat nyergeletlen hűbéres. Na de akkor kezdjük is, egy kicsit begyorsítok még itt elindul úgymond a csata. Nyilván rakom az egységeimet jobb és bal szállni, stb. A lovasságot támogatom horvát baltásokkal. És ez egy egész rassoló sereg, szóval leállítom a felvételt, még be nem mutatom az ellenséget is. Van egy lovagrendi lovag, meg még egy lovagrendi lovag, meg még egy, azaz négy lovagrendi lovag, két csapat vértezett lovag, egy hadvezéri testőr, egy, kettő, három csapat kalandor, két páncélozott, négy páncélozott lándzsási jobb és bal szárnyon 2-2, és gyalogsága pedig nyergeletlen hűbéresek, öt csapat nyergeletlen hűbéres. Na de akkor kezdődjék is a csata. Ugyebár egy rassoló seregen van, ezért egyből le is kell rassoljam az ellenséget. Lehet látni, hogy az íjászaik hát jó sok gyalogosomat megölték. És már is kezdi üldözni a lovasíjászaimat, és sajnos el is kapta a lovasíjászaimat a vértezett lovagokkal, de ugyebár a vértezett lovag vs. magyar nemes lovasíjász megegyezik az erőviszony, szóval eléggé jó harcolnak a magyar nemesek. Ugyebár itt a lovasság egybe is ment az ő lovasságával, de ugyebár a gyalogságom támogatja a lovasságomat. A balszárnyon szintén, szóval itt a balszárnyon itt elkapták a hűbéresi lovagjaimat a lovagrendi lovagok, de lehet látni, hogy eléggé megegyezik az erőviszony. Sőt, ahogy látom, az enyémek győznek. Ugyebár egy kis bónusz van úgymond rájuk nyomva, tapasztalat és kartfejlesztés. A gyalogságom pedig... Gyalogságomban nincs páncélzott fejlesztve, de van nekik adva kard és a tapasztalat így plusz két támadó erővel rendelkeznek, így az ő gyalogságának esélye sincsen. És ugyebár lerassoltam őket így azzal sok kalandor, a kalandorok elég drágák, de hogyha nem tudod őket kihasználni, akkor egyszerűen csak pénzveszteség, és ugyebár itt az történt, mivel lerassoltam őket. A lovasi jászaimat visszahívtam, és ő így visszahívta az ő vértezett lovagjait. Hát a királyi bandérium, ahogy látom, nagy nehezen, de legyőzte volna a lovagrendi lovagokat, de ugyebár letámadták őket a vértezett lovagok, így a bandériumnak annyi. Itt a horvát baltások nagy segítséggel legyőzik a testőrséget, plusz a lovagrendi lovagokat, így a bandérium nem maradt csúnyán alul. És kezdenek már is megtörni a csapatok, ugyebár itt is megtört pár csapat, ott is megtört pár csapat. Itt a templomos lovagokkal pedig, mivel felszabadultak, így egyből a hátukba kerülök, és lehet, hogy már is nagy veszteséget okozok az ellenségnek. Jó nagy a templomos lovag rást, ugyebár. Plusz a hadvezéri testőrségemet el is hívtam onnan, mivel bekerítették, és hogy ne halljon meg. Itt a... hűbéresek alul maradnak, ahogy látom. A lovagrendi lovag ellen, de nagyon szépen leölték egymást, szóval az jó volt. Az ispotályos lovagokból maradt 5 darab, ott megállt pár páncélozott lándzsás, plusz ott is pár páncélozott lándzsás, de lehet látni, hogy már is ráküldtem az ispotályosokat, és egyből szétkasszálták az egész páncélozott lándzsást, mivel én észrevettem, hogy ezek megálltak, de az ellenségem nem. Szóval, ha jól emlékszem, a zsispotályosokat elkezdtem küldeni ez a páncélozott lándzsás ellen, de vissza gyorsan is elkaszáltam azokat. A hadvezéri testőrségemet elkapták, de ugyebár a vértezett lovag vs. hadvezéri testőr, a vértezetteknek esélyük sincs a hadvezéri testőr ellen, így az magyar lovasi jászaim pedig, a magyar nemes lovasi jászok pedig le is győzik őket. Plusz ugyebár az zsispotályos és a templomos lovagjaim egyfolytában
rusholom az ellenséget le és lerohamozom őket, így a gyalogságom amúgy is győzött volna, de így aztán 100%-ot győznek, ugyebár a templomos lovagok elkaszálják az ellenséges gyalogságot. Nos igen, itt ahogy mondtam, a hűbéresek veszítettek, de még van 5 csapat ispotályosom, ami szerintem elegendő lesz, hogy legyőzze ezeket a lovagrendi lovagokat, ugyebár egy meg is halt a rohamozásban. És ha jól emlékszem, egy csapat és egy katona ispotályos fogja túlélni ezt az egészet, szóval ez a két lovagrendi lovag le fog vágni 4-et. És ez az egy le fog vágni még 2-t? Ez komoly? És lehet látni, hogy a gyalogság kezd megtörni a jobb szárnyán, a bal szárnyán végeztünk velük, az íjászaikat is megtörtük. Egyszerűen felaprították a gyalogságot, mivel ugyebár lerásoltam őket, így az íjászok nem tudtak akkora veszteséget okozni, mint ahogy remélte az ellenség. És igen, levágott, ez a lovag eddig levágott még 2-t, és ha minden igaz, még le fog még egyet vágni. Még egy ispotályos, igen, és akkor ha jól emlékszem, ez az ispotályos pedig megöli az ő lovagrendi lovagját, így 5 lovag leölt, 4 lovagrendit, 5 ispotályos. És megölte. Hát ahhoz képest, hogy lerohamoztuk őket, és egy ember meghalt a rohamozásba, aztán még egyet gyorsan megöltek az ispotályosok, ahhoz képest az a két lovag, hogy megölt 4-et, az azért nem semmi. És hát kb. Ennyi lett volna a csatánk, mivel a hadvezére be van kerítve is. És meghalt, és a hadvezérem ölte meg! Ó, ezt észre sem vettem! A hadvezérem ölte meg a hadvezérét! Az komoly! Levágta a magyar hadvezér, a francia hadvezért levágta, mint egy kutyát. Az szép volt! Ó, az nagyon szép volt, és hát igen, elvesztítettem 732 embert. 20 emberrel volt több az ellenségemnek. És pont 1000 embert veszítettek el. Nos igen, megöltem ugyebár 890-t és 110 embert foggyul ejtettem. 732 embert veszítettem, és egyetlenben egy csapatom se tört meg, szóval mindegyik mind halálig küzdött. Hát kb. Ennyi lett volna a csata. Köszönöm a megtekintést, sziasztok!